monumentális szobor szlavon tölgyfából készült. A szobrot Nova Gradiškán Lobel leánykori néven született 1859. június 1-én Herman Paulina emlékére a Vinkovácska utcai villamos fordulónál lévő zöld magaslaton helyezték el 2007. november 14-én. Macska mama név alatt ismert. A Herman vezetéknevet Herman Dragutin Károly tekintélyes orvoshoz férjhez menetele után vette fel. A szobor magassága 3 méter, átmérője 95 cm, súlya 1500 kg. 3 magányosan álló macska figurával, amelyek Paulina állatok iránti szeretetét szimbolizálja, és amelyeket egész életében befogadott magához. Figurája kiemeli a nemesi kinézést, egyetlen megtalált 19. század 80-as éveiben készült fénykép alapján készült, hűen faragott ruhával és jellegzetes kalappal. Jobb kezében kihangsúlyozott legyező van, míg a bal karja ölelésében kedvenc macskája. A szobrot Tiárdovics Mátó neves eszéki szobrász, Tóli Csivica, Florián Iván és Szemerik Szása munkatársaival együtt készítette. A szobrot méhviasz bevonat védi az időjárás fogától. Az éjszakai órákban 4 reflektor világítja meg. Indusztrijská Csetvert, azaz ipari negyed nevezetű városnegyed június 1-én emlékezik meg erről a jótékony személyről.